Sziasztok! Itt Erika És Anna, sziasztok! Remélem már hiányoltatok minket, mert én megmondom őszintén, hogyha ne adj Isten elmaradna egy felvétel, nekem hiányzik. Szóval megint csak csütörtök, úgyhogy itt vagyunk veletek, és hát miről is beszélgetünk ma? Igazából én azt látom, hogy nagyon nagy léptékben közeledik az év vége. Habár számomra még csak most volt éveleje, de szó szerint, és volt tavasz, nyár, ősz, és most már itt vagyunk, hogy ma-holnap a tél a telet tapossuk, és remélhetőleg jó sok hóval. Szóval nagy léptékben itt van az év vége. Pár nap, és itt van az első adventi vasárnap is. Talán egy kicsit ez a visszahúzódás, a befelé figyelés, az év átértékelésének az ideje, ha jól gondolom. Ezzel együtt sokunknak ez a magány, az elmagányosodás és az egyedüllét ideje, hiszen nagyon-nagyon sokan élnek egyedül, és oké, hogy évközben az ember eltölti az idejét, de valahogy ezek az adventi vasárnapok, hetek, illetve a karácsony és a szilveszteri időszak, azt gondolom, hogy javarészt a társaságról szól, arról, hogy ha nem muszáj, akkor ne legyünk egyedül. Sok lehet a rossz és nehéz gondolat, és az érzés is, és nem csak a fejekben, hanem a szívekben is. És nem jó ilyenkor teljesen magára hagyni az embertársainkat. Legyen szó párunkról, barátokról, családtagokról, vagy csak egy ismerősről is. Ha tudod, hogy ő egyedül van, akkor kérlek, hogy ne hagyd magára ebben az időszakban. És igazából ez az időszak egy nagyon fontos része a lelki egészségünknek is. Ugye ezek a mondatok előtt kifejtettem, hogy értem és miként gondolom. És ennek a jobbá tételéhez hoztunk Annával ötleteket, tapasztalatokat, hogy hogyan és miként lehet a lelkünket egy kicsit megsimogatni ilyenkor, még akkor is, hogyha te magad egyedül élsz. De akkor is tegyünk már egy kicsit jót önmagunkkal és az embertársainkkal. Anna? Szóhoz se jutok. Olyan szépen elmondtad, Erika, ezeket a dolgokat, hogy most én szóhoz se jutok. Igen, és azon kívül, hogy ugye ilyenkor sokkal többen érzik magányosnak magukat, ettől függetlenül akár családban van valaki, akár egyedül él, azért ilyenkor az első advent környékén már el szoktunk kezdeni készülgetni, ajándékokat készítünk, erre hoztunk ötleteket, akkor elkezdünk finomságok utáni recepteket keresgélni, hogy mivel készüljünk, mivel lepjük meg magunkat és a szeretteinket. Úgyhogy hoztam nektek egy szuper kis karácsonyi receptet, és ugye az illatok. Ilyenkor, mikor már hűvösebb van, készülünk a karácsonyra, a szeretet ünnepére, akkor egy kicsit másabb illatokra vágyunk, mint mondjuk az évnek az egyéb időszakaiban. Vannak bizonyos tipikus karácsonyi illatok, úgyhogy azokból is hoztunk néhányat, meg néhány olyan illóolaj keveréket, amik segítenek abban, hogy jobban rá tudjunk hangolódni, hogy jobb hangulatunk, jobb kedvünk legyen, és hogy egy kicsit lenyugodjunk ebbe az egész éves rohanás után. Úgyhogy ilyenekből készültünk, és reméljük, hogy a mai beszélgetésünk is ad érdekes információkat számotokra. Mivel is kezdjük? Mivel kezdjük? Igen, honnan kezdjük most? Mert annyi minden van igazából. Hát
Szerintem kezdjünk azzal, hogy egy kicsit úgy hogyan tudunk elcsendesedni, egy kicsit hogy tudunk magunkba fordulni, egy kicsit hogy tudjuk a külvilág zaját kitessékelni az életünkből, a szobánkból. Szerintem talán egy ilyen relaxáljunk rá egy kicsit erre a helyzetre, aztán esetleg sütünk, főzünk, de én úgy tudom, Erika, hogy mi azzal kezdünk, hogy te készültél abból, hogy mi is egyáltalán ez az advent, mi történik, miért van. Jó, rendben, de előtte még egy pár gondolatot mondanék. Ahhoz, hogy igazán egy kicsit magadba tudj mélyedni, ahhoz, hogy úgy megtaláld magadhoz a befelé vezető utat, érdemes az, hogy nyugalomban legyél, tudd azt, hogy nem fog zavarni senki, illetve szellőztesd ki azt a helyiséget. Friss levegő legyen, egyből jobb a hangulatod is, hidd el, és ugye újra jön az a frissítő meleg is. És a relaxációnak is több lehetősége van. Lehet ténylegesen magában egy kellemesen gyertyákat gyújtott szobában, diffúzorral tudod esetleg párologtatni az illóolajat, de rengeteg módja van, egy kellemes teját is, hogyha elfogyasztasz valami csendes zenével, ami a szívednek jól esik, akár már karácsonyi zenével is. Szóval, hogy egészen a fürdőszobáig vannak ötleteink, de Anna ugye kérdezte, hogy mivel is készültem. Igen, mivel, hogy igazából vasárnap már az első advent van, gondoltam, hogy egy kicsit tegyük már rendbe azt, hogy mi is az, hogy advent. És most fogok felolvasni információkat, gondoltam, hogy ne hibázzak, inkább leírtam, mert ez olyan dolog, ami bár nem vagyok templomba járó hívő, de hiszek a lelkemben, a szívemben, és valamelyest ezek a dolgok nekem is fontosak, mint oly sok embernek, hiszen ezek is az elcsendesedés időszakai. Tehát az advent, mi is az advent? Adventus Domini, azaz az Úr eljövetele. Advent a karácsonyt, azaz Jézus születésének napját megelőző 4. vasárnappal kezdődik. Ugye az most november 30-a lesz. Ez a nap 3 időszak kezdetét is jelenti. A keresztény egyházi év kezdetét, a karácsonyi ünnepkör kezdetét, ami a vízkeresztig tart, tehát január 6-án, ugye addig szokott állni a csodálatos kis karácsonyfánk. Kivéve, ha meghagyjuk húsvétig. Van a színér, igen. És adventi időszak kezdetét is jelenti. Egyébként már most rengeteg embernél kész van a díszítés, sőt már áll a karácsonyfa is. Az adventhez kapcsolódó szokások egyike az adventi koszorú, ugye? Sokan nem is gondoljátok, hogy ez az adventi koszorú még az ősi pogány világból ered. Anna, te gondoltad volna, hogy pogány szokás az eredete? Mert engem teljesen meglepett. Nem, mert ezek szerint nagyon szépen be tudott illeszkedni a keresztény szokásokba. Igen, és csak jóval később alakult ez vallási szimbólummá. Igazából ennyi lenne az advent, tehát az, hogy várjuk az Úr eljövetelét, tehát egészen december 24 éjszakáig, ugye, vagy estig, amikor a szenteste van, és ugye utána megszületik a kis Jézus, és innentől kezdve már egy másik időszak következik. Na, de most beszéljünk akkor arról, hogy relaxáció. Nagyon-nagyon kellemes illatok vannak, rengeteg közül lehet válogatni, de én azt merem mondani, hogy nem mindegy, hogy milyen minőségben használjuk ezeket a termékeket. Mi Annával erre különösen odafigyeltünk, és az a cég, akinek a termékeit mi használjuk, több mint 500 féle illóolajat biztosít számunkra, és
ebben van egy komponensű és több összetevős illóolaj is. Ugye én nagyon szeretem őket, ugye akik nézitek a videónkat, én már többször mondtam, hogy van egy nagy kedvencünk a cicámmal, a 33 nevezetű. Nekünk már ez magában elhozza azt a nyugalmat, azt a békességet, amire oly sokan vágynak, mert mi meghitten tudunk a cicámmal elpihenni esténként, és szó szerint vegyétek, hogy szépen belealszunk abba, hogy mi ott fekszünk az ágyban, és élvezzük azt, hogy este van, hogy nyugalom van, hogy csend van, és a cicám ott van mellettem. Tehát nekem ez csodálatos dolog. De ezen kívül nagyon jó, hogyha egy kis ünnepi illatot csinálunk a lakásban. Ugye mondtam, hogy előtte szellőztes ki, engedd ki azt a sok rosszat, azt a sok negatívat, és aztán akár egy hagyományos kis mécses illóolaj párologtatóval, akár egy diffúzorral, de kezdjél el használni fahéjat például. Ugye ez egy nagyon kellemes illat, de van kimondottan karácsonyi illat komponens is, Merry Christmas névre hallgat, illetve Anna nemrég szólt nekem, hogy láttam-e, hogy milyen meglepetéssel készül a cég számunkra 21 napunk keresztül, de Anna, erről beszélj te. Igen, most pár perce jelent meg. Az lesz a címe, hogy adventi illatok 21 nap, 21 illat. Ez egészen a téli napfordulóig fog tartani, és minden nap egy illóolaj elkísér bennünket a leghosszabb éjszakáig, hogy bennünk növekedjen a fény, ami átragyogja majd a sötétséget. Tudni kell az illóolajokról, hogy a növények a napsütés hatására fotoszintézissel hozzák ugye létre, és éppen ezért minden csepp igazi, illatos, folyékony napfényt jelent, amit illatolással is magunkhoz tudunk venni. Így december 1-től minden reggel lesz egy napindító üzenetünk, és egy hozzá tartozó illat, amivel felkészíthetjük magunkat az elkövetkező ünnepre. Ez az egésznek a célja, hogy nyugalmat adjon, amikor sokat teendőnk, hogy elcsendesítsen, amikor elfáradtunk a évi forgatagban, és segít emlékezni bennünket arra, hogy gondoskodni kell magunkról is. Finoman kinyitja az illóolaj az érzékelésünket, és segít, hogy ne siklódjunk el az apró szépségek mellett. Támogatják az illóolajok az öngondoskodást, angyali üzeneteket közvetítenek, életörömöt, hitet és bizalmat, valamint az összetartozás és a bőség érzését tudják adni számunkra. És itt most csak néhány minőséget mondtam el, amik majd itt a 21 nap alatt meg fognak jelenni. És cél az, hogy legyen ez az idei advent is egy olyan készülődés, ami örömöket ad, és megtaláljuk az egyensúlyt a kint és a bent között illatokkal megtámogatva. Úgyhogy ezt fogjuk minden nap itt tolmácsolni számotokra. Érdemes majd követni Erikának meg az én csoportomat, mert ott fogjuk ezeket az aktuális illatokat továbbítani. Úgyhogy tartsatok majd velünk végig itt az advent időszakában. Így van. Anna, hagyom még nálad a szót. Jó. Hogy itt milyen meglepetést hoztál, ha már így a lelki dolgoknál vagyunk, a relaxációnál? Igen. Én hoztam pár kedvenc illóolajamat, amiket én mindig is nagyon-nagyon szerettem, és itt a relaxálásnál, hát én, mint masszőr, én nem tudom kihagyni azt, hogy a masszázs az egyik legjobb relaxációs technika, de hát ehhez azért általában jó, ha van valaki, aki az embert megmasszírozza, mert bevallom őszintén, hogy persze masszírozhatja az ember magát,
de akárhol masszírozod magad, valahol biztos, hogy mindig feszülsz, mert nem éred el a válladat, a másik válladat, tehát itt masszírozod, itt feszülsz. Ha a lábadat masszírozod, akkor az egész hátad. Szóval az úgy lefekszel, elnyúlsz, mint egy macska, és akkor masszíroz valaki, hogy a párod, vagy egy képzett masszőr, ez mindegy, és a masszázshoz, meg egyáltalán ahhoz, hogy a lelkiállapotunk jó legyen, azok ugye az illóolajok nagyon sokat segítenek. Én masszőrként szoktam a narancs illóolajat használni masszázshoz, azon kívül a citrom is egy kellemes, de az nem a legjobb azért, és van még nagyon sok olyan olaj, vannak olyan olajok, amik azért az izmokat egy kicsit megdolgozzák és ellazítják, hogyha tényleg az ember tele van stresszel, és már a minden porcikája, meg minden izma egy merő fájdalom. Ilyenkor én a vendégeimnek a rozmaringot szoktam használni, akkor kiváló az eukaliptusz is, és a narancsot már említettem, még a teafát szoktam használni, azon most nincsen itt. Ezek mind ilyen izomlazító, frissítő, tehát nem annyira a relaxálásra, viszont kiválóan kidolgozhatók az izmok vele. Relaxálásra nagyon jók a fenyőfélék, van körülbelül egy tucatnyi fenyő illóolajunk, ilyen fenyő, olyan fenyő, erdei, mit tudom én, mindenféle fenyők, és akkor én a narancsot nagyon szeretem, és van még direkt olyan olajaink, amik ugye segítik, hogy a hangulatunk jobb legyen, hogy az energiánk visszatérjen, az életkedvünk visszatérjen. Ugye most kivételesen süt a nap, de nálunk itt Veszprém megyében, hát olyan több mint 2 hete vagy 3 hete csak a szürkeség. Az ember lelkileg is elfárad, mikor azt a sok szürkét látja maga körül, és nem volt napsütés, szakadt az eső, egyetlen szép volt, mikor esett a hó, és szép fehér volt minden, de másnap reggelre el is tűnt. Tehát ilyenkor sokkal jobban fontos az, hogy odafigyeljünk arra, hogy mik vesznek bennünket körül. És még néhány olyan olajat én hoztam, amit jó nekünk. A rózsát szeretném kiemelni, nem egy téli virág, ugyebár általában télen maximum a virágboltban ilyen fagyasztott, vagy hűtött, vagy nem tudom milyen rózsákkal lehet találkozni, ami megveszed, vagy megkapod, és akkor másnapra ilyen pötty így elhagyja magát. Úgyhogy én most a rózsát, mint illóolajat hoztam számotokra, és akkor egy pár olyan infót elmondanék a rózsáról, amit jó tudni. Egyrészt az, hogy mindenki tudja, hogy ugye minden rezgés, az egész világegyetem, az univerzum, a szék, amin ülök, meg az asztal, amin itt könyökölök, tehát minden rezgés, és az összes illóolajnak, virágnak, gyógynövénynek, mindennek is megvan egy sajátos rezgése, és úgy képzeljétek el, hogy a rózsának van a legmagasabb rezgése. Úgy általában a gyógynövények ilyen körülbelül 90-ig van nekik, 90 hertzig van a rezgésük, és a rózsának ilyen 325 körüli rezgése van. Tehát nem tudom, érezhető a különbség, hogy mit tudom én, egy akármilyen gyógynövény, meg a rózsa között ott van körülbelül 200-nál több rezgés magasság, tehát az egyik valahol itt van, a másik meg valahol ott. Tehát a rózsa az egy annyira különleges, és ez azt lehet mondani, hogy szinte az egyik legszebb illat a világon, és parfümökbe is nagyon-nagyon sok rétegűen használják. Nekünk is egyébként van többféle dolgunk, nem is hoztam ide be, pedig nekem is van több. Van rózsavízünk, vannak különböző egyszer meg többször desztillált illóolajunk, és csupa 100%-os, tehát nincs benne semmi mesterséges, semmi rendellenes dolog.
A rózsáról tudni kell, hogy óriási hatása van az emberi testre és az ember lelkére, megnyugtatja az érzelmeket, harmonizálja a hormonális síkot, és még a női energiákat is felébreszti. Ugye azt tudjuk, hogy a vörös rózsa az a romantika, a romantikus szerelmet és az anyai szeretetet is szimbolizálja, és már évek óta kísérgeti az emberiséget. Képzeljétek el, az arab világban évszázadok óta a virágok királynőjeként tisztelik a rózsát. Egyiptomban Ízisz istennővel, a női erő és termékenység képviselőjével hozták kapcsolatba. A görögök a szerelem istennőjének, Afroditének szentelték, és a nők iránti szeretetet és tiszteletet jelképezve használták. A rózsa illóolajat mindig is nem csak az illata miatt becsülték, hanem pontosan ezek miatt, hogy a női energia erősítésének és a kapcsolatok harmonizálásának az eszköze is. Hogyha belegondoltok, ugye pár éve jött be Magyarországra egy új ünnep, ami mostanra már elég jól kiforta magát, februárban ugye a Valentin nap, akkor szinte semmi más nem lehet sehol látni, csak mindenütt a rózsa, a rózsa, a rózsa, abból is főleg a vörös, ugye, mint a szerelem jelképe, és tényleg bármikor valaki megy és szeretettel akar valakinek adni valamit, akkor a vörös rózsa nem maradhat el. Úgyhogy az egy annyira finom, és ilyen hatalmas múltja van, képzeljétek el. És azt kell tudni, hogy egy 5 milliliteres, tehát egy ekkora kis üveg, mellé teszek a mobiltelefonomat, nézzétek, milyen pici az 5 milliliteres, tehát egy ekkora üveg rózsaillóolajhoz körülbelül 10 000 darab sziromra van szükség. Na, ettől olyan értékes, és ettől tartják igazán kincsnek. Különböző rituálékat is csinálnak a rózsával, amelyek otthon is elvégezhetők, ebben nem fogok belemenni, de azt még elmondom, hogy egy ilyen kis rózsás illat az egész napot úgy fel tudja dobni, át tudja alakítani pozitív irányba. Rózsából van még seavajunk, van sokféle illóolajunk, van a rózsavízünk, úgyhogy nagyon-nagyon arckrémünk van, aminek a fő összetevője a rózsa. Hát komolyan azt hittem, hogy el is ájulok, mikor észrevettem, hogy ilyen is van. Úgyhogy kezd kifogyni az arckrémem, már megvan, hogy mit fogok legközelebb venni. Úgyhogy elnyugtatja az érzelmeket, és ilyenkor ugye tényleg szükség van. És érdemes ugye a rózsa illóolajokat a szívtájékra tenni, csuklóra vagy a halántékra, és mélyeket lélegezni, és lehet így finoman így terelgetni magunk felé. Képzeljétek el, olvastam, hogy az illóolajok 20 másodperc alatt bejutnak a vérkeringésbe, és 2-3 perc alatt eljutnak az agyba, ugye az agy irányít mindenünket, és maximum 20 perc alatt képesek eljutni a szerveinkhez. Például egy fejfájás esetén maximum 20 perc alatt egy illóolaj, mondjuk arra nem pont a rózsa a legjobb, de egy illóolaj akár 20 perc maximum, és a fejfájást, migrént el tudja tompítani, vagy megszüntetni. Úgyhogy én úgy ezeket gondoltam elmondani most egyelőre a rózsáról, aztán átadom Erikának a szót. Még lehetne a rózsáról, itt ülhetnénk reggelig. Reggelig, az biztos. Igen, de most Erikának átadom a szót, hogy ne csak én beszéljek itten. Most akkor volt szó egy kis masszázsról, ami tényleg nagyon szuper tud lenni, és érdemes igénybe venni. Ha esetleg van valami kedvenc olajod, amit szeretnél, hogy a masszőr használjon, szerintem nyugodtan vidd magaddal, nem fog érte megharapni, vagy van neki is, és akkor kellemest a hasznossal nem csak masszírozni, hanem még párologtatóba is teszitek, szóval 2 egy csapásra. Én egy kicsit mutatnék nektek egy teljesen egyszerű és hétköznapi dolgot. Ez most a nagyobbik kiszerelés, de itt van a kicsi is, vagy a kisebbik is.
mert ugye ezt használom aktívan a konyhámban, ebből szoktam kivenni a főzéshez, de ebben a nagy adagban több mint 1 kiló van. Himalája só, biztos ismeritek, van többféle só is, de ez az egyik olyan só, ami teljesen alkalmas egy otthoni wellness relaxációhoz. És ebbe nyugodtan vegyetek ki egy kis zárható tégelybe, tegyétek át, és valami nagyon finom relaxációs olajat, vagy amit szerettek, csöpögtessetek bele, egy kicsit rázzátok össze, és hagyjátok úgy egy picikét állni, és utána tudjátok kád fürdőbe használni. Természetesen, ha már Anna a rózsákról beszélt, akkor nyáron, ha van rózsád, akkor szedhetsz szirmokat is egyértelműen, ugye ilyenkor télen nem is érdemes, viszont tényleg nagyon sok módja van, ez az egyik, hogy sóval kevered. Anna, azt hiszem, neked te az Epsom sót szoktad használni. Nekem kétfajta sóm van, az egyiket éppen néztem, hogy már elfogyott. Valamelyik nap bepakoltam 3 köbméter fát 2,5 óra alatt a helyére, és hát azt kell, hogy mondjam, hogy minden tagom úgy fájt, hogy na. Én nekem ez a holtengeri sóm van, hova mutassam, hogy látszódjék. Középre próbáld meg, jó? Nem, sajnos nem, így semmit nem látom belőled. Várjál ide, itt sem látszik. Na mindegy, ez egy 5 kilós pak volt, 5 kiló holtengeri só volt benne, és ezt bele szoktam tenni a fürdővízbe. Öntök hát egy ilyen fél maréknyit bele, meg ezt szoktam összekeverni illóolajjal, és akkor úgy öntöm bele a vízbe, és nagyon-nagyon kellemesen felfrissíti az embert. Na most látom, most látszik. Igen. Most jó helyre mutattam. Úgyhogy nagyon kellemesen az embert felfrissíti, és ellazítja a fáradt izmokat, testrészeket. A másik pedig ez az Epsom só, ez is egy ilyen nagy kiszerelés. Mindjárt, ez pedig több mint 2 kilós. Kicsit Na, lentebb, mert most semmit nem látom belőle. Na jól van akkor. Na most? Most, igen. Na most, na ilyen. Úgyhogy ezt a 2 szoktam így a fürdővízbe tenni, vagy az egyik, vagy a másikat, és akkor ott áztatom magam, és akkor csak el vagyok. Ez nálam egy ilyen én még nyáron is képes vagyok így ilyen fürdőt venni, de ilyenkor télen azért jobban esik az embernek. Egyébként ezekről a sókról azt elmondom, hogy lehet, ha valaki csak zuhanyozni szeret, akkor is, ahogy Erika mondtad, valami kis zárható edénybe összekeverni a sót meg az olajat, beteszed a tenyeredbe, kicsit eldörzsölöd, és az egész testedet, vagy ahol akarod, átdörzsölöd vele, főleg, ha van ekcéma a könnyéken, nagyon jól, mint egy ilyen testradír, ilyen funkcióval tud bírni, és teljesen jól úgy is fel tudja frissíteni az embert, és a illat pedig ugye a bőrön keresztül eljut oda, ahova kell. Úgyhogy úgy is lehet, ha valaki nem akar, vagy nincs lehetősége, vagy nem szeret kádfürdőzni. Így van, de egyébként most így hirtelen, ja igen, az Epsom só, hogyha azt használod, akkor légy szíves úgy használd, hogy utána ne menj sehova egy jó pár óra hosszáig. Na miért? Epsom sónak van egy olyan jótékony hatása, hogy hát nem csak így kívülről tisztít, ugye bőrön keresztül amennyire, hanem beszívódik, felszívódik, és a pocakodat is áttisztítja, tehát egy kicsit megindítja az emésztést, felgyorsítja az emésztést, úgyhogy a WC-t írt ki arra, hogy foglalt, mert lehet, hogy futsz egy kicsit szőlen, na most jól elpirultam, pedig hát sem mondtam. Hát érdekes egyébként, mert biztos ez is egyébként egyénfüggő, mert azért elhasználtam abból az Epsom sóból már körülbelül a felét ennek a böhömnajtasaknak, és én ilyen hatását nem vettem észre. Ez olyan érdekes, nem. Pedig én úgy olvastam olyannál, aki használta, ezek szerint tényleg ez is egy
érdekessége a egyéni szervezetünknek. érzékenység, Igen. vagy pedig az is lehet, hogy ugye én hosszú-hosszú évek, vagy már évtizedek óta alkalmazó gyógynövényeket kívülről, belülről, és lehetséges, hogy egy olyan valaki használta, akinek esetleg ez nem volt eddig szokása, és lehet, hogy ő jobban telítve volt a szervezete méreganyagokkal, és akkor ott el tudom képzelni, hogy egy ilyen brutális hatást vált ki, de amikor valaki mondjuk rendszeresen fogyasztja ezeket a gyógynövényes dolgokat, olajokat, mindent, akkor ott lehet, hogy nincs mit kivigyen annyira, mint annál, aki mondjuk elhanyagolta idáig a testét, szervezetét. Tehát ezt el tudom képzelni egyébként. Igen, én is abszolút el tudom képzelni. Főleg azért is, mert bárki elkezd valamilyen gyógynövényes terméket fogyasztani, mindegy, hogy milyen formában, folyékony, kapszula, tabletta, tök mindegy, minden gyógynövénynek van valamilyen méregtelenítő hatása, és akkor igazándiból azoknál, akiknél tele van gyulladásokkal, tele van mindenféle erjedő dolgokkal a szervezete, ott bizony nagyon brutál dolgokat tudnak ezek a gyógynövények csinálni, az biztos. Igen, ezt általában felügyelettel is szokták csinálni. Mindenképpen ajánlott, mert tényleg már magának, ha úgy vesszük a méregtelenítésnek is, ha csak én az aloe verára visszatérek, ugye annak is van egy olyan jótékony hatása, hogy minden területen, még a bőrön is kifele nyomja ugye azokat a nem kellő anyagokat, tehát akár egy enyhe hashajtó hatása is van, és vagy többszöri WC-re járás egy nap. Na jó, relaxáltunk. Rengeteg hasznos tipp, remélem, sokaknak. És akkor most menjünk egy kicsit a konyha felé, már csak azért is, mert ilyenkor, ahogy a gyerekkorom eszembe ült, jöttek a finomnál finomabb illatok, és minden hétvégén valami csoda készült, és a citromtól a fahéjig, a narancsig ott mindenféle illat keveredett, és áradt szét a lakásban, és megmondom őszintén, hogy nekem mai napig, ha ezeket az illatokat megérzem, így ilyen összes kavalkádban, akkor eszembe jutnak ezek a gyerekkori pillanatok, és hát néha egy-két könycsepp is előfordul, mert hát ugye az nem mostanában volt, és nagyon szép emlékek. Hát igen, ez általában így szokott lenni, hogy a karácsonyhoz hozzátartoznak az ízek, az illatok, az otthon, a nagymamánál, a bárki rokonnál, és ezeknek az illatoknak ugye megvannak a saját maga fűszerei. Úgyhogy pár olyan dolgot elmondunk, amik segítenek abban, hogy ugye mik. És ezek a fűszerek itt nálunk mind teljesen ilyen nagyon-nagyon tiszta állapotban megszerezhetők. Például a mazsola. Nem fűszer, de hát a kalácsnak, meg a beiglinek, meg a kuglófnak elmaradhatatlan része. Akkor vannak, akik mostanában ugye nem nagyon használnak fehér cukrokat, van számukra olyanunk, hogy amivel tudnak édesíteni. Van karopporunk, mutatom. Ez datoljapor, ezzel is nagyon klasszul lehet édesíteni. Látszik belőle valami, Erika? Van, amikor látszik, de annyira gyorsan arrébb vitted, hogy nem tudom mondani, hogy hol. Most nem tudom, valahogy most nem akar összejönni. Most nem akar? Nem baj, akkor csak mesélek, akkor nem mutogatok semmit, csak mesélek. Nekem van olyanom, hogy datoljapor, ezt meg van karobporom. Majd mindjárt mondom, mi az a karob, mert szerintem szinte kevesen tudják, meg van karobszirupom. A datoljapor, ez mindegyik ilyen édesítő, süteményekbe szoktam tenni. Tegnap például kuglófot sütöttem a kis unokagyermekeimnek, és tettem bele karobporból, karobszirupból, és tettem bele hempolajat, vagyis kenderolajat. Képzeljétek el, a tésztának, a piskóta tészta, ugye, abból készül a kuglóf is,
olyan finom, kellemes dióízt adott ez a 2-3 cucc, amit beletettem, hogy csak csodálkoztam, fú, mondom, akkor nem kell drága diót vegyek a tésztába, hanem ez teljesen jó lesz bele. A karob. Biztosan ismeritek, vagy sokan találkoztatok már vele. Olyasmi fa, mint az akácfa, de ilyen hosszú barna termései vannak, mint a babnak, így tekeredik össze-vissza, és felszoktam régen használni ilyen száraz kötészeti dekorációnak, és annak a magja van ledarálva, illetve annak a magolaja van kipréselve szirup formájára, és ez ad egy ilyen nagyon kellemes, édes ízt. Aztán vannak ilyen alapkarácsonyi fűszereink, mint a fahéj, a szegfűszeg, akkor fekete bors, és képzeljétek el, hogy az olajaink, az illóolajaink, amiket mi itt forgalmazunk a bevitt cégnél, citromolaj, narancsolaj, akkor karácsonyi illóolaj, ezek mind olyan tisztaságú illóolajok, hogy fogyasztásra belsőleg is használhatók. Tehát is velük. Valamelyikkel főzni is lehet, valamelyiket csak hidegen salátákhoz mondjuk. Igen, például ugye, ha nincs otthon reszelt citromhéj, narancshéj, de van citrom-narancs illóolaj, akkor nyugodtan bele lehet a sütibe csöppenteni. A főzéshez is vannak egyébként nagyon szuper olajaink, nekem például ez a kenderolaj, de vannak lenolajunk, képzeljétek, a lenolajunk az olyan, hogy bejön a webáruházba a rendelés, és akkor préselik, sajtolják azt a mennyiséget, amit te rendeltél 1 vagy 2 üveggel, sajtolják, préselik, akkor töltik üvegbe neked, és küldik azonnal postán, tehát egy 2-3 napos olajat fogsz megkapni, tehát ilyen szerintem a világon nincsen több. Hát ez tényleg, még nekem is újdonság volt, szóval még ki nem derülnek a cégről. Ugye? Ugye? De egyébként ezekből csöpögtethetsz akár egy narancs szeletkére is, amit egy kis tányérra ráteszel, és valahova ott a konyhában, vagy bárhova leteszed. Tehát nem kell ehhez semmi különös dolog. Most lehet, hogy nevetni fogsz, de még a WC guriga, amikor használod ugye a WC papírt, még annak is a gurigájának belső felére, ha csepegtetsz pár cseppet, és úgy visszarakod a helyére, akkor ott is egy pár napig fog ez az illat érződni. Tehát, ez remek ötlet, köszi, ezt ki fogom próbálni, ez nagyon jó, ez tetszik. Ilyen egyszerű dolgokban gondolkodjatok, és ha már ilyen sütkérezés, meg bármi, akkor vannak ilyen nagyon gyorsan elkészíthető kis kekszek, vagy bármilyen kis ételek, de akár csinálhatsz egy nagyon finom habos kakaót, akár egy-egy szelet kuglófal is, átbalakhatsz a szomszédodhoz, akit esetleg tudod, hogy egyedül van, vagy egy barátod, akiről tudod, hogy egyedül van, és akkor hétvégén egy szombaton egy órácskát ott el tudsz vele tölteni, ebben a habos kakaóval, és egy szelet kuglófal. Látjátok, már is a lelkünknek tettünk, és nem csak a miénkének, hanem a másikénak is. Egy apró figyelmesség. Így van. Én még egy receptet is hoztam, ahogy az elején ígértem, mégpedig egy karácsonyi kókuszos kekszet hoztam nektek, amit most majd olvasni fogok. Nem is olvasom fel az egészet, mert a csoportomban feltettem, de csupa olyan dolgok vannak benne, amik itt nálunk mind beszerezhetők. Egy részét azért felolvasok belőle, jó? Hogy mikre lesz szükség. Ez teljesen gluténmentes, ez a keksz, nem tartalmaz finomított cukrot, tele van tápanyagokkal, és nem csak az ízükkel, hanem a testünkre és a lelkünkre is jótékony hatást gyakorolnak, valamint megörvendeztetnek bennünket meg, akikkel fogyasztjuk, mint ahogy itt Erika is mondta, és képes elvarázsolni teljesen az ízlelő bimbóinkat, annyira tökéletes karácsonyi recept, és közben még az egészséges életmódnak is hódolunk általa.
amire szükség van hozzá, arányokat sem mondok, csak az összetevőket, kókuszliszt, karopszirup, amiről itt már beszéltem, de azért mondok róluk. A kókuszliszt rostban gazdag és alacsony szénhidrát tartalmú, ideális az egészséges sütéshez. Ez a karopszirup, ez tökéletes alternatívája a cukornak, alacsony glikémiás indexel és gazdag az antioxidánsokban. Akkor frakcionált kókuszolaj, MCT minőség, ez egy könnyű, könnyen emészthető zsíradékféle, ami gyors energiát biztosít a szervezetünk számára. Mandula is kell hozzá, ami krémes, növényi alapú és vitaminokkal teli alternatíva. Vanília rúdna, ez az egy, ami szerintem nincsen nekünk, de lehet, hogy nem jól tudom, és ez egyszerűen egy következő szintre emeli a kekszeket a természetes illatával és ízével. Egy csipet sóra van szükség, ez ugye például lehet a Himalája só is, abból ugyanis van egész apró, amit itt Erika mutatott, a kisdoboz, és van a fürdéshez az meg nagyobb, tehát nyilván itt a kisebb. És akkor az öntet pedig kakaóvajból készül, ami egy egészséges, zsírokban gazdag és természetes csokoládéízű valami. Szárított, finomítatlan cukornádlé kerül még bele, ami tele van ásványi anyagokkal, kakaókról majd az Erika fog mesélni, mert sokféle kakaónk van, nagyon különlegesek. A kakaó az nagyszerű antioxidáns forrás, és a csokoládénak az összetéveszthetetlen ízével rendelkezik, mert ugye ez ugyanaz az alapanyag. És akkor díszítjük is a kekszünket, zsírszegény kókuszreszelékkel tudjuk díszíteni, valamint csokoládé mázzal is fogjuk díszíteni, úgyhogy biztos, hogy nagyon finom. Én itt képet látok róla, de azt nem tudom megmutatni. Akit érdekel a recept, az vagy Erikát, vagy engem keressen, és akkor segítünk akár összerakni az összetevőket, meg benne vannak részletesen, hogy kell elkészíteni, és miből milyen arány, milyen mennyiséget kell ehhez a finom karácsonyi kókuszos kekszhez elhasználni. Hát ez nagyszerű. Ha sikerül, akkor kipróbálom. És ha már kakaó, nekem jelenleg most csak ez a Natur kakaóporom van itthon. Ha így ránézel, remélem meg tudom mutatni, semmi extra, mint egy hagyományos kakaópor. Hát kicsit nehezen nyílik, de az addig a jó. Ó, jó sötét. Jól néz ki, jó sötét. Látjuk. Extra, de mégis, mikor kibontom, olyan finom illat jön, mert ugye ebben semmi más nincs, csak ez a csodálatos kakaópor, amit úgy dolgoznak ugye fel, és azt most nem is tudom hirtelen, hogy magánál a cégnél, de gondolom igen, mert a Preftájnak a kakaóbab az alapja. De ezen kívül, amire nagyon felhívnám a figyelmeteket, hogy nálunk van ceremoniális kakaó. Nem tudom, hogy magát, ezt a szertartást, a kakaó szertartást, ezt ismered-e, Anna, vagy ti ismeritek-e? Nekem egy... Hallottam róla, de nem ismerem, meg nem volt még benne részem, de lehet, hogy előbb-utóbb muszáj lesz kipróbálni. Igen, én azt gondolom, hogy igen, és ha azt hiszed, hogy a sima, egyszerű kakaóport megveszed, és az jó lesz, hát elárulom, hogy nem. Nem, bizony nem, hanem ezt speciálisan kell elkészíteni, vannak ennek lépcsői, és ezt kimondottan a kakaóbabból bizonyos eljárásokkal vagy módszerekkel hozzák létre, és ugye magának az, hogy kakaó szertartás, tehát már az elkészítése sem a hagyományos módon történik, mert előtte az, aki készíti, jó, hogyha egy kicsit ugye relaxáltabb, egy kicsit lehiggadt, lenyugodott állapotban van, megtisztítja a teret például, tehát nekem ez is újdonság, és elkészíti ezt a csodálatos szertartásos kakaót. És utána olvastam direkt, hogy mi is ez pontosan, mert hogy nem tudtam,
És mint kiderült, ez egy spirituális szertartás. Igazából megnyugtat, abszolút, és próbálja a szívedet kinyitni. Tehát nagyon csodálatos dolog. Ugye a szertartás központi eleme ez a spirituális kakaó ital, mert hogy ebből egy italt készítenek, és résztvevők vannak, akik mondjuk beszélgetnek, elmondják a szándékaikat, esetleg énekelnek, vagy táncolnak. Tehát ennek megvan egy menete, és aki a szertartást vezeti, ő ezt végig tudja vezetni. Tehát azt hiszem, hogy ez is egy olyan kis közösségépítő dolog, amin érdemes részt venni, mert csak, ha másért nem is, csak megkóstold azt a kakaót. És ha jól tudom, ebből nekünk nem csak egy, hanem többféle van. Úgyhogy, illetve lehet otthon is csinálni. Ennek is megvan a menete, van leírás hozzá, hogy hogyan kell, hogyan érdemes, úgyhogy ha más nem, akkor a barátokkal. Például igen, egy nagyon jó kellemes összejövetel egy délután, hogy kakaóztok, szertartásos kakaót isztok, és zenét hallgattok, és beszélgettek, mert miért ne? Próbáld ki! Teljesen jól hangzik egyébként, teljesen jól hangzik. Még simán el tudnám képzelni, igen, akár egy ilyen gyerekzsúr részeként, mondjuk ott nem a meditáció, meg spirituális... Ahhoz viszont erős. Ahhoz viszont erős? Igen, tehát ez egy tartalmas, egy kicsit másképp elkészített kakaó, ilyen töretet hoznak belőle létre, ami majd feloldódik ugye a kakaóitalban, de más, ez nem tehát nem gyerekeknek. Na jó van, akkor a gyerekzsúrra maradunk majd a Bevitellánál, ami egy nagyon-nagyon finom csokoládékrém, igazi kakaóbabból készítve, és különböző gyógynövényekkel, rügyekkel, ilyen nagyon-nagyon finomságokkal elbolondítva. Ennek van felnőtt változata, van kimondottan gyerekeknek, amiben bele van téve az összes olyan finomság, ami a gyerekeknek szükséges, valamint van karácsonyi limitált kiadású Bevitellánk is, és nekem a gyerekek már többet elfogyasztottak, hát mindig el kell dugjam tőlük, mert felfalják rögtön. Olyanok vannak benne, a kakaóbabon kívül, vérnarancs, csipkebogyó, menta, kókusz, és egy csomó finomság, úgyhogy egészségesebb, mint a boltban kapható ilyen kakaó, meg mogyorókrémek, mert nem tartalmaz se tartósítót, se színezéket, se mesterséges bármilyen anyagokat, cukrot sem tartalmaz, azért az a boltinak úgy tudom, legalább a fele az cukrot tartalmaz, úgyhogy egy ilyen cukorszirupszerű, de ez a miénk, ez nem tartalmaz cukrot. Hát tényleg nálam a 2 unoka gyermekem szokta fogyasztani, mikor veszek nekik. Most egyébként vannak belőle olyanok, amelyik féláron kapható, tehát még most érdemes, amíg a készlet tart. Én ajándékba is vettem egyébként, jön a karácsony, jön a Mikulás, aztán lehet, hogy valaki olyat fog kapni, palacsintára, kenyérre, nyami-nyami. Úgyhogy a gyerekzsúrra ez tökéletes lehet. Egy finom kruglóffal vagy kaláccsal, ami otthon készült, és mondja illatokat. Igen. Nyeltem is egy nagy hatalmasat most, igen. Igen, majd lehet, hogy kellene jönnünk a többieknek a csoportunkba egy kis bemutatókkal. Tényleg a kuglófodat érdemes lenne lefotózni, ha még marad belőle legalább egy szeletet. Hát, marad belőle. Érdekes egyébként, mert ez a karoppor, amit említettem, meg a karob szirup, hát nem tudom-e mutatni. Látod, Erika? Milyen szépen beszínezte.
Igen, tehát sötétebb ilyen, lett ilyen tőle. sötétebb színű lett, és semmi más ugye nincs benne. Ja, még utólag azért tettem bele egy kis diópótlót is, mondom, ha már ilyen finom dióíze lett, akkor valami legyen is benne, és akkor liszt helyett diópótlót tettem, de tényleg az íze is, meg a minden a illataja, nagyon finom illata van, úgyhogy hát ennyi a maradék, 6 szelet maradt, és este sütöttem, úgyhogy nem sokára hazajön a kis vércsecsapat, neki esik, aztán nem marad belőle semmi. Szerencsére. Most jutott Úgyhogy eszembe, Anna, hogy van nekünk még egy muffin receptünk is, ami ugyanígy a bevites termékekkel készült. Sőt, na, láttam olyan tortát is, hogy spirulinával, meg liofilizált gyümölcs, vagy ilyen porok is kaphatók nálunk, és azzal voltak színezve ezek jaj, hát igen, azok a krémek, porok. meg a lap, igen. Jaj, azok a porok, azok nagyon jók, mert ugye különböző zöldségek vannak, cékla, ami ugye bordós lilás, sárgarépa, akkor zöld Brokkoli, fűszer, zöld brokkoli, igen, és akkor ezek ugye különböző szint adnak, plusz még vannak a gyümölcsök között is igen. olyanok, amik piros ribizli, fekete ribizli, banán, mangó, nem is tudom mi mindenféle van, de rengeteg, és akkor ezeket is lehet. Sőt, még chipsünk is van, a mangó chips, Igen, amit igen. én vettem, mikor megjelent, és nagyon-nagyon kellemes íze volt. Ilyen szárított mangó szeletek, és akkor az ilyen kis tasakban, és akkor nem ilyen bolti chipset rákcsál az ember, hanem egy egészséges kis szárított gyümölcsből chipset, úgyhogy nagyon, az is Igen. lehet például ilyen tortadíszítésként. Annyi minden van, ha hiszitek, ha nem, hogy sokszor még mi is elfelejtünk egy dolgot, amit szeretnénk megrendelni, úgyhogy érdemes mindig, hogy felírjuk, hogy mi is jön a következő rendeléssel, meg ugye figyeljük a rengeteg akciót, mert ha hiszitek, ha nem, most nálunk 8 napig, sőt 9 napig tartott a Black Friday, és oltári nagy 50%-os kedvezménnyel voltak a több komponensű illóolajok, és amellett folyamatosan most a cég meglep minket, hetente, hétvége, első rendelésnél is jön ajándék, meg el nem tudjátok képzelni, és ráadásul még mi is tudunk plusz 15% kedvezményt adni, azon kívül, amit a cég adott nekünk. Mit szóltok? Bizony, és még egy ajándékot is adunk Igen. annak, aki most rendel először, egy ilyen vörös narancs illóolajat. Nekem is van. Igen, és jó nagy adag, tehát sokáig elég. Én mostanában rákaptam arra, hogy a fogkrémre teszem rá ezt a vörös narancsolajat, és azzal mosom a fogamat, és akkor egy kellemesebb íze, illata, aromája lesz a fogkrémnek, ráadásul olyan kellemesen sejmes lesz a fogam tőle. A másik, amivel szoktam még fogat mosni, az a bazsalikom, mert ez viszont remek fertőtlenítő. A többit az csak azért nem, hogy ne fogyasszam el egyszerre az összeset, de majd jönnek sorra azok is. Egyébként lehet, hogy sokszor rosszabbak vagyunk, mint a gyerekek, mert mindent, jaj, ez is kell, meg az is kell, és akkor ezt így rakjuk, meg úgy kotyvasztuk, és akkor ide próbáljuk, oda próbáljuk. Aztán jól meg szoktuk beszélni, hogy figyelj, én ezt csináltam, te meg azt csináltad, és szóval őrült jó dolgokat lehet csinálni ezekkel a termékekkel, Igen. mert hogy annyi minden van, látjátok is, nem csak illóolajok, hanem ami abból elképzelhető, azt megvalósítja a cég, illetve még, hogy is mondjam, merem azt mondani, hogy egy életvitelt lehet ráépíteni, hiszen a kozmetikumoktól kezdve tehát nem tudom, a konyhától a fürdőszobáig minden helyiségnek van valami, amivel meglep a cég minket, és figyel arra, hogy mi a kívánsága a taguknak, ennek az egész közösségnek. Figyeli azt, hogy mi most, mit tudom én, ilyen kakaót innánk, meg olyan akármit, és egy idő után csak hopp, hozzák. Például ilyen volt a kávék, ugye, hogy a háromféle kávét hoztak most nekünk, akkor én többszörösen írtam, hogy jaj, de jó lenne, ha lenne zöld tea, meg rooibos tea, meg
Tehát így próbáljuk mindig mondani, hogy mi És az, bevonzani. igen, hogy mi az, amit várnánk, és képzeljétek el, megkapjuk, és szerintem jövőre is annyi őrült dologgal rukkolnak elő, hogy nagy győzzük kapkodni a fejünket, mint most mondjuk úgy szeptember eleje óta, mert nem tudom én mennyi illóolajat kaptunk, ilyen krém, ilyen nasi, olyan, és ugye mind egészséges, mind olyan anyagokból, ami nem ártalmas. Jó, itt sem kell, mint a kis hörcsög, de merhetsz belőle enni. És én, Így van. cukorbeteg, nyugodtan tudok enni például ebből a kakaóporból, ugye, vagy tudom, hogy az a só az jó helyről jött, vagy bármi, amit a cégtől használok, azt tudom, hogy minőségi, mert ez a cég és ez a vezető olyan, ha hiszitek, ha nem, hogy nem csak a szemléletmódja hasonló és védi a természetet és él együtt, hanem az egész cég szemlélete is ilyen, az egész cég hangulata ilyen, és messze menőkig maximalistán csinálják a termékeket, ami nekünk használóknak a lehető legjobb. Bocsánat, így kidőlt ez most belőlem, de jól esett, mert ez a valóság. Tehát én nem hazudok, meg nem is fogok, mert értelme nincsen, de higgyétek el, hogy én nem tágítok innen ettől a cégtől, mert tudom, hogy mit fogyasztok. És innen kezdve nincs miről beszélni. Így van. Múltkor keresett valaki egy terméket, és azt válaszolta rá a cégvezető, hogy egyelőre nem lesz, mert nem talált hozzá a legmegfelelőbb alapanyagot, és annál alá pedig ő nem adja, akkor inkább nem lesz az a termék, de nem alkuszik meg a minőségben. És elmegy a világ végére is azért, hogy megnézze azt, hogy milyen körülmények között termesztik és dolgozzák fel a gyógynövényeket, amikből dolgozunk, és itt is a legjobban úgy dolgozzák fel ezeket a gyógynövényeket, hogy a legtöbb dolog benne maradjon, ami a pozitív. Meg egy csomó mindenre figyelnek. Meg ki van dolgozva, hogy hány fokon lehet csak feldolgozni, nem mennek fölé. Szóval nagyon-nagyon-nagyon. És hát figyeljetek, nem mindegy, ugye manapság annyi kemikáliát kapnak az emberek, hogy rengeteg, és azért van ez a nagyon sok beteg. Én 16 évig masszíroztam, és láttam azt, hogy mennyire betegek az emberek, és amikor elkezdett egy kicsit törődni magával, elkezdett gyógynövények irányába elmenni, akkor drasztikus javulások történtek az állapotukban. Aztán jön a karácsony. Én már elkezdtem itt gyűjtögetni az ajándéknak valókat, mindig, amikor van valami akció, akkor azt kihasználom, megveszem, hiszen ugye nem kér enni. Most nem azt mondom, hogy már januárban megveszem decemberre, de mit tudom én, egy szeptember-októberben elkezdem gyűjtögetni a ajándéknak valókat, és akkor egyrészt nem fáj decemberben annyira, másrészt pedig jó dolgokat tudok ajándékozni. Most például van olyan hely, szoktam a unokáimnak ruhákat kapni, és hát törtem a fejem, mit kéne adni. Hát most múltkor vettem a gyerekbevitellát, úgyhogy küldtem egy bevitellát, meg illóolajat, és akkor valamit olyat adtam, amit ők nem tudnak bemenni a boltba bármelyikbe és megvenni, hanem egy különleges és egyedi valamit tudtam adni, amivel egy kicsit viszonozni tudtam azt a kedvességet, amit ők adnak. Úgyhogy én szoktam így ajándékba adogatni ezeket a dolgokat. Beteszem egy kis pofás tasakba, és akkor odadom. Igen, én egyébként régebben is készítettem úgy ajándékokat. Idén sajnos most nem sikerült, mert a konyhám az még csak most van befejezés alatt, de nagyon szeretem például a narancslekvárt, vagy a sütőtök lekvárt, és lehet ezt is narancsal, és most gondoljátok el, hogy van ez a kis illóolajunk, és egy kicsit felturbózom vele, hogy illatoljon is ez az egész, és nem kell nagy ilyen kis aranyos üvegekbe
akár családtagoknak, akár barátoknak, bárkinek, és egy kedves, általad készített olyan ajándék, amit tudod, hogy minőséget adsz neki, és olyat, aminek, tehát hogy remélhetőleg örül, hiszen nem tudom, hogy ki mit szeret, vagy hogy szeret, de te, ha ismersz valakit annyira, hogy tudod, hogy mivel tudod meglepni, tényleg tárháza van itt a meglepetéseknek és az ajándékoknak. Anna, van-e még valami, amit szerettünk volna megosztani? Még így ehhez a témához kapcsolódva, amit itt elmondtál, de hát a műsoridőnkben nem fér bele minden, tehát komplett receptek vannak arra, hogy például fürdőgolyót, tusfürdőt, habfürdőt, szappant, hogy lehet házilag előállítani, díszgyertyát, mécsest, meg ilyen-olyan szekrényillatosító, ruhaillatosítót, tehát konkrétan lépésről lépésre le van írva, mi szükséges, hogy kell elkészíteni. Tehát ha valaki szereti az ilyen kézzel készült ajándék dolgokat, kozmetikumokat, díszgyertyákat, stb., akkor érdemes itt nálunk körülnézni, mert például csak kozmetikai olajból körülbelül 40 féle olajunk van, hidrolátumokból is több tucatnyi, és minden, ami kell a gyertyához, a szappanhoz, a süteményhez, vagy a fürdőgolyóhoz, vagy a nem tudom mihez, az mind-mind-mind itt nálunk megtalálható. És még kiegészítők is, például autóillatosító is van, amire csak belecsöpized az illóolajat, és teljesen tökéletes. Vagy ékszer, aromaékszerek, nyaklánc, gyűrű, amiben benne van egy ilyen kis picike kis anyag, arra kell cseppenteni az illóolajat, és akkor azt az illatot észrevétlenül tudod magadon vinni, és nagyon szép, dizájnosak, modernek, jó anyagokból, úgyhogy tulajdonképpen akár naponta más illatot. Meg ajándéknak is. És kiváló ajándék, így van. És nem sok, ez súlyos 10 000-be kerül, ugye mindez, és igen. az, hogy egy csomó mindent magad tudsz elkészíteni, és tényleg meglepetésnek, tehát legekig lehetne ezekről beszélni, viszont tényleg az időnk lejárt, mert ha extra hosszú videót csinálunk, akkor az biztos, hogy nem nézitek meg. Ja, és elnézést, hogy én itt ficánkolok egyfolytában, de nem mindegy, hogy ugye, hogy ülök, akik már több videónkat is megnézték, azok tudják, hogy miért is mondom ezt, hogy hát ficánkolok, igen, mert nem mindig jó mindenhogy a gerincemnek és a csípőmnek, úgyhogy ezért elnézést kérek. De így végezetül, ugye Anna kérte, hogy az adventről egy kicsit beszéljek, és akkor ott nem fejeztem be igazából, mert megtudtuk azt, hogy mi az, hogy advent, és honnan is ered, viszont van egy olyan dolog, amit vasárnap már ugye az asztalra kell tegyünk, és az első adventi vasárnapunk lesz e héten, és erről egy kicsit magáról az adventi koszorúról is hoztam egy-két sort. Ugye azt mondtam, hogy ősi pogányvallásból ered, ugye ezt nagyon sokan nem tudjuk. A 4 gyertya a világosságot jelképezi, amely Jézus születése révén szétárad a földön. Egyben a hitet, a reményt, a szeretetet és az örömöt szimbolizálják, ugye ezek a gyertyák. És az első gyertya, amit vasárnap kell meggyújtani, az jelképezi a hozzá kapcsolódó személyek, és képzeljétek el, Ádám és Éva. Az első emberek a földön, akiknek elsőként ígérte meg Isten a megváltást, és az ebben való hit fontosságát. Hát erről se tudtam, most már tudom. És mivel vasárnap ugye legtöbben a szeretteikkel vagytok, tehát a családdal, és gyújtjátok együtt az adventi gyertyát, engedjétek meg, hogy mi így ugyan nem vasárnap van, de most meggyújtsuk, és egy kicsit veletek legyünk mindazokkal, akik megnézik ezt a videót, és kívánunk nektek nagyon békés, áldott, szeretetteljes adventet.
és már is megkeresem az öngyújtót, mert annál légy szíves, szólj, hogy mikor... Most így teljesen szépen jól látszik. Igen, én is kívánok mindenkinek békességet, szeretetet és egészséget. Nem csak az adventi időszakra, hanem úgy általában. Sziasztok! Sziasztok!